Sziasztok! Különleges videó a mai, ugyanis nálam van egy Ducati Sziasztok! Különleges videó a mai, ugyanis nálam van egy nagy GSBM... Jó, persze tudom, hogy nem kell már senkinek bemutatni a Benelli TRK 502-t, ugyanis nagyon régóta a piacon lévő modell, viszont nekem még valahogy kimaradt, és most volt az első alkalmam rá, hogy kipróbáljam, hogy milyen. Rögtön egy X verziót sikerült elhoznom a Karasnától, ami a 502-nek a terepesebb verziója, hát ilyen terepesebbre hangolt verziója. Vannak eltérések az X verzióban az alapverzióhoz képest. Vegyük például rögtön a fűzött első kerekeket, amik, ha jól emlékszem, 19 szolosak, igen. Tök jó, hogy dupla féktárcsánk van elől. Ez már amúgy a kezdetek óta dupla féktárcsa. Fékek amúgy Benelli feliratúak, de Brembo fékek elől-hátul. Van bukócsövünk, van egy kis haspáncélunk is, különböző hővédők, egy tök jó bukókeret, ami borulásnál nagyon jól megfogja a motort, ugyanis amikor elborul a motor, akkor erre és erre fekszik föl, így konkrétan minden sértetlen tud maradni, hogyha véletlenül megborulsz terepen, vagy elveszíted az egyensúlyodat. Van egy hátsó fékünk, aminek teljesen állítható a pedálja. Ez azért is jó, mert hogyha véletlenül elborulunk és úgy borulunk, hogy ez elhajlik, akkor ezt pár ezer forintért lehet cserélni, van hozzá minden cserealkatrész. Van jó kis hővédő lemezünk itt, ami rendes fém. Az X verziónak a sajátossága, hogy itt magasra húzott kipufogó van, az alapverziónak valahol ott jön ki a kipufogója, ha jól emlékszem. Van egy ilyen GSBMW-ről ismerős lehet kis hátsó sárvédőnk. És amúgy gyárilag nagyon jó hangja van a kipufogónak, kicsit hasonló, mint a régi 750-es Tenerémnek. Menet közben teljesen az a feeling van, hogy olyan, mint olyan lenne. Kellemesen visszadúrog amúgy menet közben is, és amúgy ez a kézvédő is tök extra, ugyanis végre fémkeretes, és hát strapabíróbbnak tűnik, mint mondjuk egy bármi más alaptartozéknak minősülő kézvédő más motorokon, például Hondákon. Van ezen a motoron egy nagy plexing. Na most én ezt nem ajánlom 185 cm alatt, 180 cm alatt bőven elég az alapplexi, mert hogyha ráülsz, akkor pont így a szemmagasságban van a plexinek a teteje, és nagyon zavaró. Szóval, hogyha nem vagy 185 cm magas legalább, akkor bőven elég lesz az alapplexi. Az is pont jól eldobja a szelet a fejedről. Az üléseink baromi kényelmesek. Már mentem 300 km-t ezzel a motorral nagyjából. És volt egy olyan, amikor egybe mentem 2 órát vele, és utólag jutott eszembe, hogy konkrétan egyszer sem fészkelődtem rajta, baromi kényelmes, szerintem az utóbbi években ilyen top ülés volt nekem, esküszöm. Nagyon kényelmes, elvileg, hát talán zselés lehet, igen, szerintem ez ilyen zselés ülés lehet. Nagyon jó túrázni vele. Még a világításhoz van ledes menetfényünk, és hogyha beindítjuk a motort, akkor az egyik fényszóró gyullad föl, mint például a klasszik régi dupla lámpás motorokon. Királyság, hogy van középszenderünk, ami szintén alapfelszereltséghez tartozik, és ez baromi jó, és ha jól tudom, ez az X-hez alapból jár, ugyanúgy, mint a bukócső, a kézvédő és az összes, nagyjából minden, amit ezen a motoron láttok. A motor magas és nagy, ezt nehéz lenne titkolni. Nekem így ezzel az üléssel, ez elvileg egy alapverzió, ezzel nem csináltak semmit, nem lett beültetve, nem lett kis nyereg rárakva, így ér le a lábam, hát pont nem teli talp ebben a szedben, de amúgy, hogyha kicsit jobban nyújtózkodom, akkor így pont teli talpra leér a lábam. Viszont
kihangsúlyozták, hogy lehet kérni hozzá alacsonyabb ülést, illetve össze is lehet csukni kicsit, a hátulját is, meg az elejét is, és így tényleg meglepően alacsony emberek is nagyon kényelmesen tudják megülni ezt a motort. Ha nem vagy ilyen nagy darab motorokhoz szokva, akkor valószínűleg ijesztő lesz az elején. Nekem is kicsit fel kellett venni a fonalat, amikor először ráültem, mert mostanában általában ilyen nakedeken ültem, de egy bő óra után már nagyon komfortosan éreztem magam rajta. Ezt a motort főleg azoknak ajánlom, akik egy fokkal magasabbak, mit tudom én, 180 pluszosak, akár 190 magasak, mert ha úgy veszik, akkor gyárilag ehhez a testmagassághoz és testméretekhez megfelelő ez a motor, és ezt meg ugye meg lehet spékelni a nagy plexivel, így akár tényleg 190 magasság fölött is így le tudja dobni a szelet a sisakról, nagyon kényelmes, nagyon jó a szélvédelme. És hogy milyen lehet két személlyel? Hát figyelj, normál használattal, szabályosan közlekedve szerintem elég ez az erő is két személyre, főleg, hogyha nem vagytok olyan nehezek. Én 65 kg vagyok, és két ilyen vékonyabb embernek szerintem tökéletes két személlyel is, nagyon kényelmes a hátsó ülés, az is zselés, simán el tudnám képzelni, hogy egy órát is utazom akár. Van kapaszkodónk itt oldalt, tényleg így tök jó szerintem, nagyon kényelmesen ülök rajta így is. A kérdés, hogy mekkora a sofőr, hogy mennyire kell terpeszteni. A blokkunk egy ma oly népszerű sor 2, mint minden kategóriatársban nagyjából. Teljesen rendben van amúgy, nagyon jól szórakoztam vele, földúton is, aszfalton is, szerpentinen is, nem volt rá panaszom. Hát 235 kg a motor súlya, lehet, hogy emiatt, vagy lehet, hogy a motor hangolás miatt, hogy inkább alacsonyabb fordulatra van hangolva, de 100 km/h fölött jobban kellett pörgetni, mint vártam, de úgy ebben a hétköznapi módban, nem meghalós módban teljesen jól lehet vele előzgetni is. Ami nekem feltűnt, hogy a váltókar egy kicsit hosszabb úton jár, mint amihez én hozzászoktam, és hagyni kell engedni, hogy visszaugorjon teljesen, de amúgy jó a kapcsolási érzet, lehet kuplung nélkül veretni neki, hogyha tempózni akarunk. Ilyenek vagyunk a fedélzeten. Hát az én véleményem az, hogy a motor megérdemelt volna egy fokkal modernebb kijelzőt már így a frissítések során, de amúgy teljesen jól látható, van rajta AB trippünk és totál kilométer, illetve tudjuk változtatni, hogy mérföldben vagy kilométerben mutassa a megtett távot. Benzinkijelző, fokozatkijelző, ami tök jó, hogy van, analóg fordulatszám mérő. Itt vannak a gombjaink, amiknek az az extrája, hogy minden gomb körül van egy kék háttérvilágítás, és így sötétben is jól látható, hogy hova nyúlkálunk. Most ezek a kapcsolók nekem egy minőségérzeten nem a legjobbak, viszont előnye, hogy nagyon nagyok, és hoppá, ergonómiailag amúgy az utóbbi időben a legjobb kezelőszervek voltak, ugyanis minden tök egyértelmű, nem kell oda nézni, nem nyomod meg a dudát véletlenül az index helyett, tökre egyértelmű minden, szóval ebből a szempontból jók ezek a nagy gombok. A kuplungkarunk is gyárilag állítható, illetve az első fékkarunk is. Ez is tök jó, mert nem kell aliról rendelgetned mindenféle hülye fékkarokat, gyárilag meg van oldva, ez egy praktikus dolog, ami jó fej a Benelli-től is. Van amúgy USB ajzatunk, innen tudunk tölteni bármit, hogyha valahol felrakjuk a kormányra. Amikor megkaptam a kulcscsomót, hirtelen nem értettem, hogy mi hogy van, ugyanis láttam, hogy ez a Givi doboznak a kulcsa, van egy karasnás kulcstartó, és azt hittem, hogy ez a Benelli kulcstartó lesz a transponder, úgymond a kulcs nélkül indítás az elég, ha csak a zsebemben van, és nem értettem, hogy miért van rajta egy ilyen kis bicska a kulcstartó, mondom, nem veszélyes, nem véletlenül kinyílik menet közben, mi történik, és akkor látom, hogy igazából ez a kulcsunk. És tök jól néz ki, szerintem dizájnos. Ugye ez egy X verzió, vagyis a kicsit terepebbre hangolt verziója a TRK-nak, és nagyon jó az állópozíciója. Utoljára talán a Tiger 1002-n álltam ilyen jól, kicsit magasabb volt mondjuk a kormány,
de nagyon jó volt vele imászkálni rosszabb utakon. Nyilván ez elsősorban egy aszfaltra hangolt túramotor, amivel le lehet menni könnyebb földutakra, könnyebb terepre. Nem ezzel fogsz hard endurozni, de megvannak azok a képességei, hogy ilyen lájtosabb terepen nem kell kétségbe esned, mert nagyon tudni fogja. Amúgy gyárilag Metzeler Turanc gumikkal adják ki ezt a motort, hátul 150-es, elől már nem emlékszem, talán 110-es lehet. Nekem van már ezzel a gumival tapasztalatom, ugyanis ez volt a Transalpomon is, amikor megvettem annó, és ehhez a lájtos terepezéshez teljesen jó ez a gumi. Elég tolóerőt biztosítanak ezek a bordák, és aszfalton is nagyon jól tapad ez a gumi. Nekem nagy kedvencem volt a Transalpon. És végre sikerült megoldani azt, hogy legyen rendes sárvédelem itt a hátsó kereknél, ugyanis nem kell a gátlóból kipucolni a retket, amikor lemegyünk egy kicsit sárosabb útra, ugyanis van megfelelő védelem, van itt is egy kis sárvédő, itt is, szóval nem lesz az, hogy a sárból kell kivakarnod a gátlódat hátul. Nagyon jó 20 literes tankunk van, most már lassan 300 km-t mentem a motorral, és még mindig 2 csík van a tank visszajelzőn, szóval nagyon jó a hatótávunk, nagyon jó a fogyasztásunk ehhez a súlyhoz mérten is, és pedig nem spóroltam vele, húztam a fülét ahol lehetett, és még így is szerintem bőven el van ilyen 4-5 liter között, szerintem közelebb a 4-hez, és szerintem lehet, hogy még ilyen 3,5-4-el is el van. Pontos adatot nem tudok sajnos. És hogy kiknek ajánlom ezt a motort? Hát azt tudom mondani, hogy azoknak, akik CB500X-ben gondolkodnak, de magasabbak az átlagnál, ugyanis ez egy jó nagy felépítésű motor, és magas embereknek is nagyon kényelmes tud lenni. Erőben ugyanott van, A2 jogs jól vezethető, 48 lóerő, és az a durva, hogy így minden, ahogy látod, felextrázva, minden extra bukócsővel, kézvédővel, minden, amit így látsz ezen, ez 2,5 millió forint 0 kilométeresen. Azt mondom, hogy ez egy bomba ár, mert hogyha mindezt egy Hondára rá akarnád rakni, akkor lehet, hogy belekóstolnál már a 3 millióba is, sőt, szerintem jóval többe is. Ez a motor egy ilyen 10-11-2 ezer kilométer van benne, ez most eladó a Karasnálnál, illetve a Karasnálnál ki is tudjátok bérelni ezt a motort, ha szeretnétek. Érdemes kipróbálni, hogyha ilyenben gondolkozol, befizetni egy hétvégére vagy hétre, nem tudom, hogy megy, mert lehet, hogy ijesztő lehet a mérete, így első körben, hogyha nem vagy olyan magas, de tényleg abszolút személyre szabható a moci, alacsony üléssel, hátsó ültetéssel, mindennel, és hogyha nem tervezel terepezni, akkor lehet, hogy jobb választás neked a sima verzió, és nem az X, mivel annak kisebb az első kereke is, öntött kerekes, ránézésre is egymás mellett állva is már jóval alacsonyabb az alapverziója a TRK-nak. Én megmondom őszintén, hogy kellemesen csalódtam a motorban, most jártam vele 3 napot folyamatosan, nagyon jó volt vele közlekedni, és az, hogy Benelli, kínai, nem kell tőle félni, szerintem most már úgyis meg kell felelni különböző szabványoknak, adnak el belőle eleget, alkatrész van hozzá bőven, szóval lesz egy kínai, ezt el kell felejteni szerintem, és élvezni, hogy van egy jó motorunk, olcsón, jól felextrázva.